Vidám hangulatban telt a városi szilveszter a belvárosban az Zichy színpadnál. Az év utolsó napján 20 órától várták a bulizni vágyókat. Az óév búcsúztató programon többek között fellépett a Discover Band, akik a legismertebb Abba, Bonnie M, Gloria Gaynor, Donna Summer dalokkal idézték meg a 70-es, 80-as évek világát, és áttáncoltatták a közönséget az új évbe. Szilveszter este Csárpalkovics András polgármester közösségi oldalán üzent a székesfehérváriaknak. Idén próbatételekben nem volt hiány, sem a saját, sem a közösségi életünkben, de úgy vélem fontos, hogy ma este ne csak búcsút intsünk 2022 nehézségeinek, hanem azt is ünnepeljük meg, hogy ezeket a kihívásokat sikerrel vettük, megálltuk a helyünket idén, ahogyan az elmúlt években is. Ünnepeljünk tehát ma este azzal a megnyugvással és felszabadultsággal, hogy bármit is tartogat számunkra az új esztendő, sikert fogunk kovácsolni belőle. Ezúton szeretnék most önöknek, minden fehérvárinak szép és jó hangulatú estét kívánni, és természetesen nagyon boldog új esztendőt! Spányi Antal megyéspüspök celebrálta 2023 első szentmiséjét a Szent István Székesegyházban, Szűz Mária Istenanyja ünnepén, amelyet mindig január 1-én, karácsony 8-napján tart a Római Katolikus Egyház, Jézus körülmetélkedésére emlékezve. A megyéspüspök szentbeszédében elmondta, új évet kezdhettünk, az idő Isten ajándéka, hogy a gyermek Jézus is. Ezen a napon boldogságos Szűz Máriát köszöntjük, aki tanít bennünket, hogy tudjuk, mit kell tennünk az idővel. Spányi Antal szentbeszédében hangsúlyozta, az időt megfelelő módon kell kezelni, elfogadni. Az időért felelősséggel tartozunk, számot kell adnunk, hogy mire fordítjuk, mit teszünk, hogy közelebb kerüljünk Istenhez. Mária maga egyszerűségében, szívében őrzött csöndjében pontosan tudta az élet titkát. Tudta, hogy nincs más fontosabb dolga, mint az, hogy Isten szavára figyeljen. Kész volt az isteni sugallatot meghallani, érzékeny füllel és szívvel befogadni, és kész volt erre az isteni szóra igennel válaszolni. Szerencsehozó lencsével indíthatták az új esztendőt a fehérváriak. Székesfehérvár önkormányzata 11. alkalommal szervezte meg az akciót. Január első napján a bőséget és egészséget hozó lencsefőzelékre vendégeltek meg mindenkit. A néphagyomány szerint az, aki január 1-én lencséből készült ételt fogyaszt, szerencsés, gazdag és boldog lesz az új esztendőben. Székesfehérváron még 2013-ban indult a kezdeményezés, hogy január 1-én szerencsehozó lencsefőzelékkel várják a fehérváriakat. A rendezvény az önkormányzatnak, a Honvédelmi Minisztériumnak és a Magyar Honvédség parancsnokságának köszönhető. Az összesen 1500 adag főzeléket a Magyar Honvédség Gulyáságyúiban és a Rostási Hagyományos Konyha Kft. Fazekaiban készítették. Mellé pedig idén is egy pohár meleg teát kínáltak a pláza előtti téren. Szent István emlékévet szerettük volna úgy kezdeni, hogy a hagyományaink tisztelgéssel január 1-én a lencsével kívánunk egymásnak, a város közösségének jó szerencsét és békés boldog új esztendőt, és aztán olyan jól sikerült már az első alkalommal is, hogy úgy gondoltuk, hogy hát akkor, hogyha megvannak a partnerek hozzá, már pedig a katonák személyében megvannak, akkor folytassuk. És hát most főleg ebben csodálatos szinte tavaszi időben itt tényleg sok-sok száz ember jött el, és békésen beszélgetve eszik a finom lencsét, kívánnak egymásnak is békés boldog új esztendőt, úgyhogy jó így kezdeni az évet. Bízom benne, hogy ez a pozitív hangulat az egész évre is majd jellemző lesz. Január 2-án az 5 bezárt postafiókból 3 újra nyit Székesfehérváron. A szakminisztérium jóváhagyta az önkormányzat és a posta vezérigazgatója közötti megegyezést, így 3 fehérvári postahivatal nyithat újra. Az Öreghegyi, a Maroshegyi és a Feketehegy szárazréti fiókok hétfőtől folytathatják a működésüket. Cserpalkovics András polgármester egy héttel ezelőtt arról is tájékoztatta a közösségi oldalán a lakosságot, hogy az önkormányzat nyitott lett volna arra, hogy mind az 5 felfüggesztett posta működésének költségeibe beszálljon, de a posta tájékoztatása szerint ez nem megoldható. Érdemes megvásárolni az éves autópálya matricákat, amelyek január 1-től 2024. január 31-ig érvényesek. A Nemzeti Útdíj Fizetési Szolgáltató ZRT arra hívja fel a figyelmet, hogy e-matrica vásárlásakor minden esetben még a fizetés előtt ellenőrizzék a vevők az általuk megadott adatokat, így például a rendszámot, a felségjelzést, a díjkategóriát és megyei matrica vásárlásánál a megyét. A 2023. január 1-től érvényes országos éves autópálya
pálya matricáért személygépkocsik esetében 49.190 forintot kell fizetni, mintegy 5%-kal többet a tavalyi 46.850 forintnál, az éves megyei matricák ára pedig 5.720 forint a tavalyi 5.450 forint után. A Nemzeti Útdíjfizetési Szolgáltató ZRT oldalán közzétett díjtáblázat szerint jelentősebben nő a rövidebb időszakokra szóló jogosultságok ára. A személygépkocsik esetében D1 díjkategóriában a havi matrica ára 8.900 forint a tavalyi 5.210 forint után. A 10 napig érvényes matrica pedig 5.500 forintra drágul 3.820 forintról. A büntetések is drágultak. A díjköteles utak matrica nélküli használata esetén a D1 kategóriában például 60 napon belüli fizetésnél 18.750, azon túl 74.970 forintra nő a büntetés összege. Ez tavaly 6.220, illetve 64.850 forint volt.